vállalkozók, vállalatvezetők, elsősorban tájékozódni jöttek a szabadkereskedelmi fórumra, közöttük ez a palicsi vállalkozó is, aki egy magyarországi mezőgépgyár itteni képviseletének az igazgatója. Milyen elvárások van itt a fórumra? Mindenképpen tájékozódni szeretnék arról, hogy a magyar kormány milyen segítséget szán az itteni, az itt működő magyar cégeknek. A Magyar Nemzeti Kereskedőház célja elősegíteni a magas hozzáadott értékű, nemzetközileg is versenyképes termékeket és szolgáltatásokat előállító kis- és középvállalkozások exporttevékenységének bővülését. Tevékenységük két fő pillére épül, egyrészt folyamatosan felkutatni azokat a magyar vállalkozásokat, melyek a külpiacokon is versenyképesek lehetnek, másrészt a célországokban létrehozott helyi kereskedőházak segítségével az adott piac igényeinek felmérése, illetve a magyar cégek szempontjából potenciális üzleti lehetőség feltérképezése. A kereskedőháznak 29 országban van jelenleg irodája, Dél-Amerikától egészen a Távol-Keletig, és ezeket szeretnénk arra is használni, hogy amennyiben Magyarországon nincs megfelelő, vagy nincs elég mennyiségű árualap, akár értem ez alatt a mézet, a gabonát, vagy bármilyen olyan terméket, amiben hasonlóakat termelnek itt a határon túl is, akkor ezeket az árulapokat összefogva tudnánk kínálni a nagyobb piacok felé. A szerb-magyar viszony az nagyon stabil és mély alapokon áll. Ezt a politikai keretet szeretnénk arra kihasználni, hogy az üzleti, vállalati szinten is megjelenjenek a partnerségek, és minden olyan lehetőséget megragadnunk, ahogyan a mai fórum is erre kiváló lehetőség, hogy bemutassuk azt, hogy Magyarország milyen gazdasági lehetőségeket tud kínálni Szerbia számára, mind a magyar befektetések itteni megjelenése, mint pedig a kereskedelmi kapcsolatok tekintetében. A Szabadka üzleti fórumon elhangzott, nem a pénz, hanem a tudás, a tapasztalat és a kapcsolatrendszer hiányzik a legtöbb kis- és középvállalkozó esetében.